az ellenünk fellépők ugye egyre többen vannak, és egyre nagyobb hatalmat szereznek, és ezért hát félnek sokan. Mindenkinek kell félni Magyarországon ma. Tehát nem kell jobban a melegeknek sem, mint bárki másnak. Mit vigyar az buzi? Hát én meg lemegyek vidékre, azt én félek a cigányoktól, pedig hát nekem van ott házom. Én nem félek. Mutatom. Hogy ide jött egy férfi, azt mondja, hogy Izrael ide jön direkt provokálni. Mondd meg neki, hogy ne provokáljon. Próbálunk szabad nyilván. De nem lehet, mert meg van tiltva. Kérdezd meg tőle, hogy gyűlöli a keresztény. Kérdezd meg tőle. You like this Christian people? No hungári, hanem ős magyar. No, you like it Christian people? Menjenek haza, basszák egymás seggbe, ne az utcán vonulgassanak. Miért, buzi vagy? Magyar gyűlölő? Keresztény gyűlölő? Na válaszoljál, keresztény gyűlölő vagy? Egyre kevesebb ember van, és egyre kevesebb embernek van kedve eljönni, és egyre kedvesztelenebb, tehát elbaszták. Mintha szabadság útvonalán mennék. Jó idő van, jó meleg van, jó sok meleg kint van az utcán, és alig vártuk, hogy ide jöjjenek, de sajnos nem érkeztek idáig el, mert a sünök elfoglalták a helyüket. Megalázva érzem magamat, tehát az oktogonnál egyszerűen megálltunk, és akkor most vissza. Megjelent három ilyen fasiszta fickó. Végülis az vicces volt, csak azt hittem, rögtön megyünk tovább. Vissza kell fordulni, és teljesen láthatatlan a felvonulás, ez nagyon-nagyon szomorú. Nagyon szimbolikus szerintem. Tehát ez egy akkora nagy ilyen meghátrás. Il duce, il mento, fascismo finito! Alerta! Alerta! Antifascista! Nem jelenti a magyar nemzet jövőjét, ha nem egy több ezer éves családi értékrendet képviselünk. Na, ők is emberek. Na, ez van. Több nem mondok. De? Hát emberek. Hát ilyen különlegesek. Én szeretem őket nézni. Úgy érek el a műsort, de inkább ebből érek, kukázásból. Jöttem a kertből, és be akartam menni a húsboltba, és nem bírtam, akkor kapcsoltam, mert hallottam, hogy milyen esemény lesz. Sajnálom, hogy a gyerekem ilyen világban nőtt fel. Nem tudom, mennyibe került ez, ugye az árviskárosultak ott vannak, több millió forint. És akkor majd megint a másik oldal hisztizik, hogy milyen sok pénzt költöttek ránk, holott azért költöttek ránk a pénzt, rájuk van költve a pénz. Hát ilyen szamarokat, így ezt mondom. Ilyen szamaroknak tartom, mondjuk ez még szerintem túl kedves és aranyos hozzájuk képest. Ez nem kóros, szerintem pszichológia. A politika föllovalta őket évek alatt, és pozitív pszichológiával évek alatt rendbe tudjuk hozni a társadalmat. Most tereljük a tömeget föld alatti felé. Ez biztonsági intézkedés. Másfelé is el lehet, de csak saját felelősségre. Szabad országba élünk. Legalábbis mi így gondoljuk az ellentüntetőkkel szemben. Számomra nagyon szomorú volt, hogy nem is rendőrök, nem is szélsőjobboldali terroristák, hanem a meleg szervezők próbáltak erővel leszorítani a metróba, erővel leszorítani a föld alá, erővel elbújtatni egy erőszakos kisebbség elől. És akkor ezeknek reklámot csinál a Gyurcsány? MP! Ne, és nem értem, hogy hol van ilyenkor Orbán Viktor. A szájából segget csinált. Hát ez most kiderült. Tehát ami ebben van, egyetértés, béke, taralalalalala, blablabla, bla, az itt most minden valósult meg. Tehát aki ezekre szavazott, az szerintem jó lenne, hogyha mondjuk legalább ezt betartani. Szerintem most nem igazán az országnak a balhé kell, hanem az összetartás kell, az, hogy együtt legyünk, és ez nem kellett volna. Most is úgy érzem, hogy Vona Gabinak is itt kellett volna lenni egy...